Hunyd be a szemed, és végy az órodon át egy jó mély lélegzetet. Majd a szádon lassan fújd ki a levegőt. Még egy jó nagy levegő, majd lassan fújd ki. És arra kérlek, hogy ezt ismételd meg néhányszor. És míg jó mélyen lélegzel, közben találd meg számodra a legkényelmesebb pozíciót. Csak engedd el magad. Engedd ki a feszültséget egész testedből. Tudatosan a fejed tetejétől egészen a talpadig ellazítod minden izmodat. Kellemes melegség és bizsergés jár át, ahogy az energiák cserélődnek körülötted. Tudatod nyugodt és békés, figyelmed befelé fordul. Érzed, ahogy a sejtjeid átalakulnak. Belélegzed a szeretetet és a fényt. És kilélegzel minden frusztrációt, minden feszültséget, minden gondolatot és érzést, amire nincs most szükséged. Nyugodt vagy és békés. Érzékeled, amint megváltoznak körülötted az energiák. Megérkeznek a személyes segítőid. Egész arkangyali csoportok jönnek. Majd megérkezik Rafael angyal, és maragdzöld színben pompázik. Majd Mihály arkangyal, ki kékes lila fényben ragyog. És további gyógyító angyalok érkeznek. Körbevesznek, szeretgetnek téged. Tudod, hogy bennük bízhatsz. Ők ismernek és elfogadnak téged. Úgy szeretnek, ahogy vagy. És ennek hatására megnyílik a szíved, befogadóvá válsz. Érezhetsz is bizsergést a mellkasodban, amint elkezd áramlani szívcsakrádban az energia. Csak lélegezz jó mélyen, kérlek. Látod a segítőid szívéből kiáradó, végtelen zöld fénysugarakat. A kezüket nyújtják feléd, és a szíved megnyílik az áldás felé. Nyugodtnak, békésnek érzed magad. Tisztítanak és gyógyítanak téged. Végig simítják aurád. És minden negatív energia elkezd feloldódni ennek hatására. Csak engedd el magad. Csak lazíts. Lélegezz jó mélyen. Hagyd, hogy megtisztulj most teljesen. Engedd meg, hogy előkészítsenek a gyógyításra. Figyelj most a szíved hangjára, kérlek. Halld, ahogy dobog. Szépen, ritmusra dobban. Lélegezz továbbra is mélyen. És hagyd, hogy a szíved elvigyen egy egészen különleges helyre. Lassan. Egészen lassan átlélegzed magad szíved kincses szigetére. Arra az egyedülálló, fantasztikus helyre, ami csak a tiéd. Ami itt van mélyen a lelkedben. Csak lélegezz jó mélyen. És lassan látni kezded a gyönyörű tájat. Nézd meg, hogy milyen csodás itt minden.
különleges érzés kerít hatalmába. Lehet, hogy ismerősnek tűnik, hogy álmaidban vagy képzeletedben már sokszor jártál itt. Itt él és létezik minden, amire vágysz, és amire valaha vágytál. Ne érezd magad kellemetlenül, ha nem látod és érzed a bőséget, hiszen lehet, hogy elzártad önmagad elől. Lehet, hogy itt van minden, szíved kincses szigetén, de mélyen a földbe ásva. Pedig régóta érzed már, hogy többre vagy hivatott. Tudod, hogy lépned kéne, de mintha súlyos béklyók húznának visszafelé. Mindig történik valami, ami miatt szenvedsz. Tudat alatt szinte követeled magadnak a büntetéseket. És talán most eszedbe jut a múlt. Eszedbe jutnak ezek a régi érzések. De tudd, hogy mindez most megváltozhat. Azért jöttél erre a különleges helyre, hogy ezt meggyógyítsd magadban. Csak lélegezz továbbra is jó mélyen. Egy fehér galamb jelenik meg feletted, és mutatja neked az utat. Te pedig elindulsz, mint egy vándor. Óriási batyut cipelsz a hátadon. Talán érzed is, hogy a hatalmas teher miatt nehézkesek a lépteid. Hiszen a lelkedben cipelsz minden félelmet, fájdalmat, haragot, amit nem engedtél el a múltban, aminek nem értetted még meg a rendeltetését, ami azóta nyomja a válladat. A mozgásszervi problémáidnak ez az egyik lehetséges oka, hogy oly sok terhet cipelsz. És talán születésed óta zárod vissza ezeket a negatív érzéseket. Mind itt vannak a batyudban, ezért olyan nehéz. Minél több mindent pakoltál a hátizsákba az évek során, annál erősebben húz vissza téged. Annál nehezebb az előrehaladás. De most szép lassan az ösvény végéhez érsz, és egy csodálatos óceán partján találod magad. A víz nyugalmat és békét áraszt. Fáradt vagy és gondterhelt, de szíved itt békére lelhet. Mihály arkangyal lép most oda hozzád, és leemeli hátadról hatalmas batyudat. Arra kér, hogy végre engedd el magad egy kicsit. Lazíts! Ha leveszed a cipőd, látod a homokban a lábnyomaid, ahogy nyugodtan sétálsz a víz felé. Éld át most minden érzékeddel ezt az élményt. Most ne aggódj, ne feszeng. Csak add át magad az élménynek. Egész testedet átjárja a nap melege. Távolról hallod a hullámok hangját, sirályok énekét. Olyan békés itt minden. Egyre beljebb sétálsz. Már a bokádat, majd a térdedet simogatják a hullámok. Vajon ismerősnek tűnik?
egyre beljebb merészkedsz. Eléri a csípődet a víz, és szép lassan hagyod, hogy a hullámok a hátukra vegyenek. Egyre kellemesebben érzed magad, szinte hazatalálsz, hiszen a te életed is a vízben, a lebegésben kezdődött. Csak engedd el magad, és válj egyé a vízzel. Légy most maga a víz, az élet méhe. Csak engedd át magad az érzéseknek, és hagyd, hogy a lelked emlékezni kezdjen. Lebegsz az élet vízében, már megfogantál. Magzatként ott vagy az édesanyák pocakjában. Hangolódj rá, kérlek, erre az érzésre. Érezd rá, hogy vártak-e téged itt a földi létben. Hogy édesanyád és édesapád mennyire volt felkészülve arra, hogy szülőkké váljanak. Hiszen te, mint magzat, minden rezdülést érzékelsz. Pontosan tudod minden félelmüket, minden fájdalmukat. Hiszen a lelketek kommunikál egymással. Ha úgy érzed, hogy nem voltál tervezett gyermek, talán azóta is gyötör a bűntudat, hogy ráerőltetted a szülővé válást erre a két emberre. És lehet, hogy egész gyermekkorodban nekik akartál megfelelni, és tudatalatt erre törekszel még ma is. Milyen sokszor érzed, hogy értéktelen vagy, te mindig tenni akarsz azért, hogy elfogadjanak, hogy szeressenek. Ugyanakkor képtelen vagy befogadni a jót. Mert tudatalatt nem tartod rá méltónak magad. Ott fut benned ez az önbüntető program évtizedek óta. Hiszen már magzatként is feleslegesnek érezted magad. De most itt lebegsz az élet vízében, és talán azon gondolkodsz, hogy visszafordulj, hogy vajon van-e értelme megszületned? Egyszerre vagy szomorú és izgatott, boldog és félelmekkel teli. Érzed édesanyád minden szenvedését, és talán azt érzed, hogy nem is érdemled meg ezt az életet, hiszen te nem akarsz fájdalmat, szenvedést okozni senkinek. Ugyanakkor tudod, hogy egy fontos küldetés miatt érkezel, amit senki más nem tud elvégezni helyetted. Szükség van rád. S még ha nagy fájdalmak közepette is, végre megszületsz. Megérkezel a földi létbe. Csak hangolódj rá, kérlek. Lehet, hogy először minden olyan idegen. Édesanyád a kezében tart, és ez az egyetlen hely, ahol biztonságban érzed magad. Ez az érzés az, ami összeköt a mennyországgal. Ránézel, ő rád mosolyog, és megnyugszik a szíved. Ugyanakkor érzed a fájdalmait, a félelmét, a rettegést.
hogy vajon hogyan küzd meg a szülővé válással. Te pedig annyira szeretnél segíteni rajta. Hiszen azt gondolod, azt érzed, hogy mindennek te vagy az oka. És szeretnéd őt megszabadítani a szenvedésektől. Tudat alatt már most könnyíteni akarsz a sorsán, és magadra vállalod a szenvedését. És ettől a pillanattól kezdve elkezdesz cipelni a hátadon egy hatalmas batyút, amiben az évek során egyre több teher kerül majd. Arra kérlek, hagyd most, hogy édesanyád a karjaiban tartson. Akkor is, ha nem emlékszel rá, hogy valaha történt volna hasonló. Hagyd, hogy megnyugtasson téged, hogy ne áldozatnak érezd magad. Hiszen te most egy kisbaba vagy, akire csodálattal tekintenek. És most nem te vagy a támasz, hanem ő a tiéd. És látod, ahogy édesanyád szemében ott ragyog a fény. Boldog és hálás érted. Megsimogatja az arcodat, majd mosolyogva azt mondja: köszönöm, gyermekem, hogy engem választottál édesanyának. Lehet, hogy néha nem úgy viselkedtem, ahogy szeretted volna, de hidd el, ennek nem te vagy az oka. Te csak egy kisgyermek vagy, csak belekeveredtél. Sajnálom, ha szenvedtél, ha féltél. De szeretném, ha megbocsátanál nekem és magadnak. Ha nem cipelnéd tovább a gyermekkorod terheit. Én nagyon szeretlek téged. És büszke vagyok arra, hogy a gyermekem vagy. Majd arra kérlek, hogy védj egy jó mély lélegzetet. És amint kiereszted a levegőt, mondd ki magadban, hogy szeretetet és fényt küldök magzati korom, születésem és gyermekkorom minden percébe. Pontosan tudom, hogy oda születtem, ahol tanulnivalóim vannak. És a szüleimet is én választottam. Nem tehetek felelőssé ezért senki más. Most egy erőteljes kilégzéssel megszabadulok gyermekkorom összes fájdalmától, és nem büntetem tovább magam. Elengedem a szüleim összes terhét és a szükségletet, hogy magammal cipeljem tovább az életembe. Végy egy jó mély lélegzetet, és jó erőteljesen fújt ki a levegőt. Érezni fogod a megkönnyebbülést, és újra ott lebegsz majd az óceánban, az élet vízén. És továbbra is jó mélyen lélegzel. Majd észreveszed, hogy nem messze tőled egy játékos delfin úszik. Talán tudod, hogy ők a tengerek látnokai és csodálatos gyógyítói. Egyre közelebb úszik hozzád, és szinte hív magával. Te is közelítesz felé, megsimogatod és hagyod, hogy a hátára vegyen.
belekapaszkodsz az uszonyába. És minden érzékeddel átadod magad ennek az élménynek. Nyugodt vagy és önfele. Érzed, ahogy a víz felold és kimos belőled minden aggodalmat, félelmet és fájdalmat. Majd észreveszed, hogy egyre több delfin csatlakozik hozzátok. Mindőjük szeretetet és harmóniát sugároz feléd. És te továbbra is biztonságban érzed magad. És a delfinek egy kört alkotnak körülötted, és ott lebegtek együtt az áramlásban. És ettől elkezdenek megtisztulni a régi gondolatmintáid, önbüntető programjaid. Oldódsz fokozatosan. Érzed a szeretetet. Te pedig megnyílsz, és összekapcsolódsz velük a szívcsakrádon át. Tudod, hogy ők mindent tudnak rólad, éreznek téged, és pont úgy szeretnek, ahogy vagy. Egyre inkább engeded el a korlátaidat, és talán egyre jobban szereted önmagad. Csak add át magad a pillanatnak. Hadd szabadítsák fel a benned élő gyermeket. Érezhetsz is bizsergést, tested fájó pontjain, ahogy oldódnak ezek a blokkok. És talán érzed, hogy most hajlandó vagy megszabadulni minden önbüntetéstől, gyötrelemtől. Csak lélegezz jó mélyen. Majd pihenj egy kicsit a víz felszínén. Csak lebegj, ameddig jól esik. És érezd, ahogy megkönnyebbül a tested, hogy felszabadul a szíved. De most szép lassan sodródsz a partok felé. A delfin pedig elkísér téged. Nagyot sóhajtasz. Hiszen annyi minden van még, ami felfedezésre vár. Ahogy partot érsz, felöltözöl, Mihály arkangyal átadja neked a batyudat újra. De talán érzed, hogy már sokkal könnyebb, hiszen rengeteg tehertől megszabadultál. Ám tudod, hogy bőven van még mit szélnek eresztened. De most elindulsz befelé, szíved kincses szigetén. Nézd csak, itt jönnek szembe a szüleid. Integetnek neked. Kézen fogva közelítenek feléd, és mindkettőjük arcán elégedett és boldog mosoly. Látod, hogy milyen büszkék rád, és megtelik a szíved szeretettel. De arra kérlek, hogy sétálj most tovább. Egyre több kincs kerül az utadba, hiszen egyre jobban becsülöd a lényed. A fehér galamb itt köröz fölötted, mutatja neked az utat. Kanyarog az ösvény a lábaid alatt, és érzed, hogy a talpaidon keresztül beléd áramlik a föld ereje.
Bőrödet simogatja a lágy szellő, arcodat melegíti a napsugara, és patak csörgedezését hallod. Szép lassan lesétálsz a partjára. Itt folyik az élet vize, amiből most új életre kaphatsz. Meríts belőle nyugodtan, akár meg is kóstolhatod. És érezni fogod, ahogy minden egyes kortyal szétárad az életenergia az egész testedben. Talán most új erőre kaptál, és nagy mosolyal az arcodon, örömmel a szívedben indulsz el vissza a jelenbe. De tudod, hogy ez az utazás még folytatódik. Ez a hosszú utazás, melyben visszatalálsz önmagadhoz. Jó mélyen lélegzel, és szíved kincses szigetéről újra visszalélegzed magad a testedbe. Elkezded visszahozni a figyelmedet a jelenbe, ide a szobába, és újra érezni kezded a testedet. Lélegezz továbbra is mélyen. Szép lassan mozgass meg a karjaidat, a lábaidat, a nyakadat, és ha úgy érzed, hogy készen állsz rá, lassan kinyithatod a szemed. De arra kérlek, néhány percet pihenj még relaxált állapotban, majd igyál jó sok folyadékot. Az megkönnyíti a tisztulást és az elengedést. Váljék egészségedre ez az utazás.